I like to travel. Szeretek utazni. Szeretek utazni. Szeretek utazni. Where were you last? Hol voltál legutóbb? Hol voltál legutóbb? Hol voltál legutóbb? Which country did you visit? Melyik országban voltál? Melyik országban voltál? Melyik országban voltál? Did you travel by plane or by car? Repülővel vagy autóval utaztál? Repülővel vagy autóval utaztál? Repülővel vagy autóval utaztál? How was the trip? Milyen volt az út? Milyen volt az út? Milyen volt az út? How long did the journey take? Mennyi ideig tartott az út? Mennyi ideig tartott az út? Mennyi ideig tartott az út? Have you seen this city before? Láttad már valaha ezt a várost? Láttad már valaha ezt a várost? Láttad már valaha ezt a várost? Do you enjoy exploring new places? Szeretsz új helyeket felfedezni? Szeretsz új helyeket felfedezni? Szeretsz új helyeket felfedezni? Have you booked accommodation already? Foglaltál már szállást? Foglaltál már szállást? Foglaltál már szállást? In which hotel will you stay? Melyik szállodában szállsz meg? Melyik szállodában szállsz meg? Melyik szállodában szállsz meg? Where is the airport located? Hol van a repülőtér? Hol van a repülőtér? Hol van a repülőtér? How much money should I bring for the trip? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? What's the expected weather at the destination? Milyen időjárás várható a célon? Milyen időjárás várható a célon? Milyen időjárás várható a célon? What sites do you recommend? Milyen látnivalókat ajánlasz? Milyen látnivalókat ajánlasz? Milyen látnivalókat ajánlasz? Where can I eat local food? Hol lehet helyi ételeket enni? Hol lehet helyi ételeket enni? Hol lehet helyi ételeket enni? Do you have any special recommendations for the trip? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Which train can I take to get to the city? Melyik vonattal tudok a városba jutni? Melyik vonattal tudok a városba jutni? Melyik vonattal tudok a városba jutni? What public transportation options are there? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Is a visa required for this country? Kell vízum ehhez az országhoz. Kell vízum ehhez az országhoz. Kell vízum ehhez az országhoz. I hope we'll have good weather during the trip. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt. I like to travel. Szeretek utazni. Szeretek utazni. Szeretek utazni. Where were you last? Hol voltál legutóbb? Hol voltál legutóbb? Hol voltál legutóbb? Which country did you visit?
Melyik országban voltál? Melyik országban voltál? Melyik országban voltál? Did you travel by plane or by car? Repülővel vagy autóval utaztál? Repülővel vagy autóval utaztál? Repülővel vagy autóval utaztál? How was the trip? Milyen volt az út? Milyen volt az út? Milyen volt az út? How long did the journey take? Mennyi ideig tartott az út? Mennyi ideig tartott az út? Mennyi ideig tartott az út? Have you seen this city before? Láttad már valaha ezt a várost? Láttad már valaha ezt a várost? Láttad már valaha ezt a várost? Do you enjoy exploring new places? Szeretsz új helyeket felfedezni? Szeretsz új helyeket felfedezni? Szeretsz új helyeket felfedezni? Have you booked accommodation already? Foglaltál már szállást? Foglaltál már szállást? Foglaltál már szállást? In which hotel will you stay? Melyik szállodában szállsz meg? Melyik szállodában szállsz meg? Melyik szállodában szállsz meg? Where is the airport located? Hol van a repülőtér? Hol van a repülőtér? Hol van a repülőtér? How much money should I bring for the trip? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? Mennyi pénzt kell hoznom az útra? What's the expected weather at the destination? Milyen időjárás várható a célon? Milyen időjárás várható a célon? Milyen időjárás várható a célon? What sites do you recommend? Milyen látnivalókat ajánlasz? Milyen látnivalókat ajánlasz? Milyen látnivalókat ajánlasz? Where can I eat local food? Hol lehet helyi ételeket enni? Hol lehet helyi ételeket enni? Hol lehet helyi ételeket enni? Do you have any special recommendations for the trip? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Tudsz valami különlegeset ajánlani az utazáshoz? Which train can I take to get to the city? Melyik vonattal tudok a városba jutni? Melyik vonattal tudok a városba jutni? Melyik vonattal tudok a városba jutni? What public transportation options are there? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Milyen opciók vannak a tömegközlekedésre? Is a visa required for this country? Kell vízum ehhez az országhoz. Kell vízum ehhez az országhoz. Kell vízum ehhez az országhoz. I hope we'll have good weather during the trip. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt. Remélem, hogy jó időnk lesz az utazás alatt.